A legfényesebb csillag. Jézus Júdeában, Betlehem városában született Heródes király uralkodása idején. Ekkor bölcsek érkeztek keletről Jeruzsálembe, és azt kérdezték: hol van a zsidók királya, aki most született? Azért jöttünk, hogy imádjuk őt. Láttuk a csillagát, amely a születését jelezte, ahogy keleten felkelt. Céleszta gondban volt. Jézus, Isten fia, nem sokára meg fog születni Betlehemben. Már minden készen volt. Mária és József is úton volt Betlehem felé. A többi angyal már régóta gyakorolta az éneket, és már a szöveget is tökéletesen tudták. Messze-messze keleten tudós bácsik a csillagos eget vizsgálták. Céleszta remélte, hogy hamarosan észrevesznek valami különlegeset. Csak volt egy pici gond. Elveszett a legfényesebb csillag, az, amelyiknek be kellett volna utaznia az eget, hogy végül megálljon az istálló fölött. Nélküle hogyan találhatná meg bárki is a kis Jézust? Céleszta törte a fejét. Fel-alá járkált mennyei lakosztályában, és összehúzott szemöldökkel próbált visszaemlékezni, hogy hol is látta utoljára. Nem, mintha egy picike csillagocska lenne. Nem is egy halovány, jelentéktelen égitest. A legfényesebb csillag volt Isten gyűjteményében. Ő meg elveszítette. Csak különlegesen alkalmakon vették elő, mint például egy arkangyal születésnapján. A földön meg még soha nem használták. De Isten fia születésének nagyon különlegesnek kell lennie. Elő kell kerülnie a csillagnak. A mennyei irodában Céleszta elővett egy dobozt. Tele volt villámokkal és napsugarakkal. De csillag sehol. Egy másik dobozt is elővett. Kövér, szürke felhők voltak benne, és vékony, fehér fátyolfelhők. Céleszta még egy kilapított szivárványt is talált leghátul, de sehol a csillag. Visszament a szobájába, és elővette a nagy ezüst színű ládát. Volt abban egy fémdobozka, tele kis hópelyhekkel. Meg egy doboz nevetés, amit csilingel, ha óvatosan megrázunk. Aztán 5 friss tavaszi reggel, kék bársonyvaslival átkötve, és egy fél tubusnyi édes álom. Meg kell kérnem egy szeráfot, hogy szedjen még az álomfáról. Mindent visszapakolt a ládába. Lecsukta a fedelét, és a helyére tette. Céleszta következő állomása a mennyei konyha volt. Biztos volt benne, hogy a csillag nincs itt, de azért a biztonság kedvéért bekukkatott a hűtőbe. Volt ott egy újhold, csinyi, kék kagylócsomagolásban, egy üvegnyi ráreszelő, 3 színes jégcsap, és 10 üvegnyi esőcsepp. De még mindig is sehol a csillag. Céleszta csalódottan leült. Hol lehet? Ha nem találja meg hamarosan, akkor nem lesz elég idő arra, hogy az istálló fölé helyezze, mire a baba megérkezik. Már nem sok hely volt, ahol még keresedni. De szétnéz még az üvegházban, ahol a sok finom illatot tárolják vigyázva, szép porcelánokban. Céleszta annyira szeretett az üvegházban sétálgatni, és lecsavarni a különleges üvegek kupakját. Almafa virágillat. Frissen vágott szína. Finom rózsaillat. Mindent a szerető Isten keze alkotta.
Ha itt sincs a legfényesebb csillag, kénytelen lesz elküldeni a sok-sok kis angyalt szerte a világba, hogy megkeressék. Céleszta nagyot ásított és kinyújtóztatta tagjait. Szép kényelmesen leült az ágyára. Fogta az örömhírkönyvét, és kinyitotta. A szoba hirtelen világosabb lett, sokkal világosabb. Céleszta lenézett az ágy mellé, és óriási mosoly terült szét az arcán. Lent a padlón csillogott, villogott a legfényesebb csillag. Az angyal óvatosan felvette a csillagot, és a tenyerére fektette. Hát persze, az örömhírkönyvben ez volt a könyvjelzője. Kiugrott az ágyból, és a hálóingén kifényesítette a csillagot. Céleszta odament a nyitott ablakhoz, és a gyönyörű csillagot gyengéden kirepítette a sötét éjszakába. Fényesen csillogott, ahogy repült Betlehem felé, és csillogó csíkot hagyott maga mögött a sötét égbolton. Amikor Céleszta lenézett a földre, látta, hogy Mária és József éppen megérkezik Betlehembe. Nagyon fáradtnak tűntek. A kis falu meg tömve volt utasokkal, és az összes fogadó tele volt szálló vendégekkel. Céleszta nagyon remélte, hogy Mária és József gyorsan megtalálja azt a barátságos fogadós, aki majd megengedi nekik, hogy megszálljanak az istállóban. Mert ott fogja ma éjjel Mária megszülni Isten újszülött fiát. Céleszta az ablakból látott egy csapat pásztort, akik egy hideg domboldalon a nyárjukra vigyáztak. Jó kis meglepetés lenne nekik, ha egy angyalkórus meglátogatná őket. Céleszta nagyon boldog volt. Minden jól ment. Pontosan úgy, ahogy Isten eltervezte azt, hogy elküldi fiát a földre, azért, hogy mindenkinek elmondja, mennyire szereti őket. Azon az éjszakán, miközben Céleszta mélyen aludt, Isten újszülött fia tényleg megszületett. Mária és József nagy szeretettel csodálta a kisbabát. És a legfényesebb csillag ragyogott, ott fönt az égen, és mindenkinek hírül adta, hogy megszületett Jézus, a leges-leges legfényesebb csillag. Keleten a tudós bölcsek meglátták a legfényesebb csillagot. Sok hónapon át követték, míg végül a csillag segítségével eljutottak Jézushoz. Különleges ajándékokat adtak neki, letérdeltek előtte, és szerető szívvel imádták. És az emberek még most, évezredekkel később is imádják Jézust.